Segíts, anya. Azt mondták, hogy... Azt mondták, elveszik az ebédpénzem, ha nem fizetsz. Anya! Anya, már ki is röhögnek, látod, hogy sírok? Anya! Kérlek, ne vagy cserben. Na jó, akkor... Anya, már megint én vagyok. Csörög a telefon is. Tehát gyorsnak kell lennünk. Azt mondták, hogy 3 napod van a pénzért. Ha nem hozod, akkor vége. Meg fognak enni. Azt mondták. Azt mondták, megesznek. Anya, kérlek, síts. Megkapod ezt a videót. Akkor küld a pénzt, légy. Látod, anya, a hajam. Kínoznak. Állandóan kínoznak. Kus. Jó, anya. Én vagyok az megint. Megyek! Tegnap is rendkeztél. Már csak 2 napon van. Kínoznak állandóan. Nagyon fáj. A félkarom sincs már meg. Nézd, anya. Megették. Az arcom. Az is fáj. Szétszakadt. A szám. Nézd. Anya. Növelték a pénzt. Mi a kurva nyár van már? 50 millió. Ne bánts! Anya. Kérlek. Segíts. Ne! Anya. A fiad vagyok. Egy jó hírem van. A púp eltűnt, és átment a másik oldalra. És egy rossz hírem is. 1,5 nap van hátra, és végem. Már a testem is megették, csak lábam van. Nézd! Úristen, ugye? Szörnyű. Anya, ez már fáj. A karom sincs meg. Egyik se. Éheztetnek, ütnek, vernek. Anya! Miért szereszel? Kérlek, segíts. Anya, hogy hozzá a fogkefét. Mert már nem bírom fogmosás nélkül. Szia, anya. Egy nap van hátra. Látod, már csak fejem van. Most esznek. Itt veszik a borra. Ennyi a combja. Húzzál el! Azt mondják, finom. Kérsz egy harit, haver. Anyám, végén. Leszét az ujja. Anyám. Anya, szeretném, ha megvédenél. Látod, még ki... Anyukám, ha hallasz, csörgess meg. Szia, anya. 1,5 óra van hátra. Tudom, hogy szeretsz. Tudom, hogy fizetni fogsz, hisz én még az egyetlen... Halló! Kérlek, anya, segíts rajta. Anya, légy. Anya, ne. Halló. Anya, tudtam, hogy hívni fogsz. Nem lesz Mikor hozod a pénzt? Mi az, hogy nincs pénz? Ezt nem hiszem el, anya. Anya, miért? Te én banya, bazd meg. Nincs pénz, nincs kölyök. Anya, mi az, hogy nincs pénz? Hol vagytok? Havajon? Mit csináltok ti ott? Ja, Disneylandet építetek. És inkább
Fontosabb Disneyland, mint a kisfiad. Jó van, anya. Nekem meg már csak fejem van. De nem baj. Szeretlek, anya. Úgy az urad. Anya, megkaptad a videókat? Mi az, hogy nem? Nem kaptál videót? Nem küldték el? Na szevasz! Sanyi vagyok. Gabi ikertesúlya. Ezt a videót az ember abban szeretném küldeni, mert hát ők elrabolták az ikertesom Gabit. Azt szeretném nektek üzeni faszopók, hogy nyertek ki a sejkemet, te kis buzik. Adjátok vissza az ikertesom Gabinak a fejét, ti gecik. Ha meg tudom, hogy bántjátottátok őt, agyonverlek titeket, mint a szart. Pénzt nem fogok fizetni, csak a tesómat kérem. 3 napotok van rá, hogy ideadjátok a tesóm. Különben ütök, de hirtelen. Szevasz, már megint én vagyok. Gabinak az ikerteső Sanyi. Ez a második nap. Nem jelentkeztek. Lehet, hogy csak azért, mert én nem kapták meg az üzenetemet. Ez a geci posta biztos átbaszott megint engem. Nem baj, faszopók. Még van 1 napotok, hogy iraadjátok. De ha nem, akkor azt megbánjátok nagyon. Szasztok a kurva életbe. Sanyi vagyok, Gabinak az ikertesója. Ez az utolsó nap, ha ma nem adjátok ide, nagy baj lesz. Remélem, Gabi, jól vagy, mert én meg fogok menteni. Azokat a buzikat úgy szétverem, hogy nem kell meg fel többé. Gabi, ne félj. Akármár csak fejed van, ne félj. Bízzál bennem. Szavaztok. Sanyi vagyok. Gabi ikertestvére. Engem is elkaptak. 2 megöltem, de aztán 4-en jöttek rám. Gabi fejét dobáltam feléjük, de nem sikerült. Lábam már nincs nekem se. Focizni se tudok. Gabi már alig tud beszélni is. Nem hiszem el. Elkaptak. Apa. Már csak benned bízhatunk. Gabi elmondott mindent. Anya átvert minket. Apa. Segíts. Szia. Apa, jól vagy? Én nem nagyon. Halló? Apa. Ki az? Sanyi és Gábor apja. Apa az. Messze. Ne szórakozzon vele. Szia, apa. Szia, Gábor. Jössz, érted? Meg Gabiért. Képzeld el, Anya, mi? Engem elkaptak. kussolj már. Milyen újra összejöttünk. És tudod mit? 9 óra múlva meglátod. Kis húz lesz. És képzeld, egy új kis vállalkozás vagy ezt. Csak nem Disneyland. Disneyland hallhatod róla. Tippeltem. Na jó van. Te is át- Remélem örülsz nekünk. Te is átvertél. Majd küldünk egy képes napot. Ne. Szabadítsatok már ki. Sziasztok! Gabinak és Sanyinak vagyok a harmadik ikertestvérek. Azért szeretném ezt a videót elküldeni, mert én meg akarom őket védeni. A 2 ikertestvéremet szeretném én megvédeni. Tudom, hogy ők sötétben vannak, és hogy nagybácsik
izmosok vigyáznak rájuk, de én vagyok olyan bátor, meg félénk is, hogy a sötétbe is bemegyek miattuk, értük. Sanyi, Gabi. Ha hallotok, és megkapjátok ezt a videót, akkor az azt jelenti, hogy elindultam értetek, és megvédelek titeket, mert hogy szeretlek titeket. Eljöttem megverni egy maflat. Ennyi volt. Kinyírtam a nagy maflát. Vége. Gabi és Sanyi meg van mentve. Most már én leszek a család legbüszkébb tagja. Sziasztok! Béla vagyok, a nagymafla ikertesója. Kivégeztem Ákost, Gabit és Sanyit. És az egész családdal végezni fogok. Még az apjával és az anyjával is. Megbosszolom az ikertestvéremet. Sanyi vagyok, Gabi vagyok, és Ákos vagyok. Én vagyok az operatőr!